gyönyörű Istenek áldotta napon ide az amfiteátrumba. A tegnapi áldozatbemutatás sikeres volt. Az Istenek mosolyogva tekintenek le ránk, és áldásukkal kezdetét veszi a mai napja a második Amfifestnek. Mindenkinek javaslom, hogy nagyon szép és óvatos léptekkel közelítse meg a színpadot, amely, hát szerintem mindenki fogja, valamint szép van, ahol szalka, csenge, virág fog nektek mesélni olyan görög és római mítoszokat, amik talán még a ti értő és szakértő fületek számára is új dolgok fognak hatni. Úgyhogy gyertek, kutyával is ide lehet jönni, papzsákkal készültünk, a mesemondás üstöllést kezdődik. Gyertek, csak gyertek! Egyébként pedig járjátok körbe a táborokat, egyetek, igyatok, nézz